A3 Televízió Bene Zsófia köszönti a nézőt, jó szórakozást kívánok! A mai alkalommal az alkalmazott grafika egy sajátos ágával ismerkedünk meg, történetesen a tetoválással. Nézzük hát, mi újság 1996-ban Budapesten, tartsanak velem, jó szórakozást! Megmutatnád a kamerának a tetoválásodat? Mondjuk ezt. Meg a másik karodon is van valami? Ez neked mit van? Ez mit ábrázol? Ez egy non figuratív ábra, úgyhogy ez egy különösebben semmit. Ez a divat? Lehet. Valakinek lehet. De miért csináltad a divatból, vagy nem? Nem, én azért csináltam. Hát mert egyszerűen tetszik. Van ez a non figuratív divat hisztéria, most te úgy mondtad, hogy ez elég népszerű, non figuratív, ilyen törzsi szerű minták. Én azért csináltam, hogy nekem tetszett. Már. Van valami a hátadon, azt megnézhetnénk, hogy az húzd már fel a trikód, légy szíves. Inkább lehúz. Vagy lehúzod. Amennyire lehet. Ez is non-figuratív, vagy ez jelent valami? Hát ebben benne van a monogramom, ha ügyes vagy, megtalálod. Ez nagyon szép. A tetoválás végigkíséri az emberiséget. Tehát amióta az ember embernek mondja magát, azóta a bőrnek a festése az mindig jelentett valamit. Nem a magyar divatnak megfelelő, nem vagyunk Afrikában. Fizettél ezért? Igen, fizettem ezért. Sokat fizettél? Relatív. Mennyi? Hát 20 ezer forintot. Megcsinálom, amit mondanak, mert ez szakmunka. Lehetett venni ilyen rágógumi csomagokban, van ilyen csak bum, azokat szeretem. Az én tetoválásaim azok belül vannak. És máshol van még rajtad? Azt megmutatod? Újra beszélsz. A tiédnek is van jelentése? Vannak jelentések. De megmondod? Nem. De ez egy nagyon ilyen sátánista szimbólum, nem? Nem. Például én koponyát nem tetováltatnék magamra, vagy fordított ötszöget, vagy ilyesmit, mert azzal szerintem a rosszat is magára vonja az ember. Nem fáj? De fáj. Vannak, akik élvezik a fájdalmat. Vannak, akik elviselik, mert el lehet viselni. Nem olyan nagy ügy. A lányok azok jobban bírják. Ezek mik? Én látok egy katonát. Hát egy római harcost, igen. Aha. Van ennek jelentése valami ezeknek a rajzoknak? Igen, van, persze. De ilyen titkos jelentés? Nem titkos. Akkor oszta meg velünk. Jó, majd megosztom. Ezt mennyi idő alatt tetováltak önre? Ezt fél nap alatt, kézzel, nem géppel, mit jön rájuk. Most már elmondom akkor őszintén, van egy csajkatető, ugye? Igen, igen. A börtönben. Arra ráigetjük a kormot, a cipőtalpat, ezt a gumit. Levágunk egy darab gumit, ráigetjük, azt lekaparjuk a csajkatetőről, felhigítjuk vízzel, és abba szappant teszünk, ami fertőtlenít. És tetoválás után lekenjük nivával. Én nem nagyon bírom az ilyet. Rosszul bírod a fájdalmat? Nagyon. Én alig bírtam ki mindig. A tetoválok már nagyon idegesek voltak, hogy mondták, hogy nagyon rosszul bírom, egy fürdes kurva. Ez mit ábrázol? Ez egy yin-yang. Csak ilyen furcsa módon, ugye? Hát a yin-yang a tűz és a víz ellentét. Az a kérdés, hogy meg kell mutatni, vagy nem kell megmutatni, akkor annak az embernek nem kell tetoválást csinálni, mert nem magának csinálja. Ez egy tök személyes dolog, hiszen a saját testedet használod föl valamire. A rákábilis srácok, azok dobókockákat, meg csupasznőket tetoválnak. Az a stílusuk, vagy nem tudom, az az életérzésük. Halálfejes stílusok, halálfej gitárral, halálfej kaszával, halálfej faszával. Hát mit lehet ehhez még hozzátenni, ugye, kedves nézőim? Remélem, jól szórakoztak, búcsúzom, találkozunk legközelebb, viszontlátásra!